Na sziasztok, üdvözlök mindenkit, én Andor vagyok, és egy újabb Solaris 2-es videóval jelentkezem nektek. Imáron egy kicsit, hát felül, nem nagyon fejlődtünk az igazság, egy fél szintet, ha mentünk. Nekiálltam küldetésezni, illetve a farmosomon egy kicsit boostoltam, csináltam egy plusz 9-es ében, fát plusz 9-es, 34-es vértet, meg ilyen apróságokat, meg üttem egy pár metint. Meg a felesleg tudom, amit úgy gondoltam, hogy egyáltalán nem kell, azt megszabadultam. Szóval, most úgy láttam, hogy focilabda event van, tehát vannak ilyen focilabdák állítva a mappon, és most azt gondoltam, hogy ez kéne egy kicsit, hogy is mondjam, hajkurászuk, és hirtelen azt hittem, hogy a pókhoz portoltam, na mindegy. Mondtátok volt, hogy a küldetéseket azért ne hanyagoljam el, hanem csináljam, mert szükségesek, mert ugye nagyobb szinten blablabla nem fog jól jönni, mert kezdő szintre valók. És ugye megcsináltam egy-kettőt, és ugye az egyikből kaptam egy plusz 6-os, 34-es vértet, meg ilyesmit, ugye úgy voltam vele, akkor mégiscsak jobb, hogyha most le tudom. Úgyhogy most ott tartok, hogy lekerüljek 70 darab metint, ami a szintemhez közel áll, plusz-minusz 15 szint. Ezzel foglalkozok most. Viszont a mai téma apropója, ugye ma amúgy is első volt, és nem nagyon tudtam semmit csinálni, viszont nézegettem a neten, és találtam egy szervert, micsoda érdekes, igaz, hogy a szerver még nem fut, hogy nem tudom, emlékeztek-e arra a videómra, amikor azt beszéltem, hogy milyen lenne, ha a Metin 2-n a grafikát egy kicsit megpeckelnék, hogy legyen jobb, tehát hogy mi lenne, ha upgrade-elnék a grafikát. Most hát én találtam egy olyan, hát nem is tudom, videót, ahol valaki úgy döntött, hogy ő már pedig újra csinálja a játékot. És amíg ez itt öli, egy kicsit bele is mutatok, hogy miről volna szó. Mert elég érdekes, a hangját leveszem, mert amúgy is a telefonon veteti, és erről nem fogtok hallani semmit. Úgyhogy itt volna, erről van szó. Amúgy egy román szerverről volna szó, ami azt jelenti, hogy fel 4K textúrák, meg Ultra, meg minden, meg RTX, meg minden nyavaja, és úgy kíváncsi voltam, hogy mit szóltok hozzá, így bemutassam. Hát, ugye ez az alap, és ez az, amikor már meg van csinálva. Ugye újra szeretné a gyerek csinálni a Metin 2 húnak a, bocsánat, nem, a Metin 2-nek a világát, ugye kicsit modernebb stílusban. Tehát így néz neki, nagyjából a játék, ezen dolgoznak itt Romániában. És úgy gondoltam, hogy megmutatom nektek, hogy mit szóltok hozzá, tehát hogy mi az elképzelésetek. Közben itt nagyon jól el van a karakterem. Csak épp kapcsoljam be a... Így. Tehát, hogy egész oké is. Ne, tehát az hol es van? BK-knál? Igen, ez RTX on Ultra-val itt mindennel együtt. Elég pofás, ami azt illeti, nem arról van szó. Aha, csak az életem se a legjobb. Elnézést érte. Tehát, hogy így nem is olyan rossz végül is. Azt hiszem, hogy még mutat, hogy néz ki. Habár őszinte leszek, most így a pár trailert, mert a kettő grafikkal, aki akarja végignézni a videót, vissza is rakom a vagy Solaris, itt vanni. Szóval egy kicsit olyan érzésem van itt is, mint a Metin, én is Metin 2, mint a Minecraft RTX-nél, hogy konkrétan nem igazán javul annyira. Oké, a textúrák nagyobbak, egy kicsit szebb a kép, de szerintem megint egy olyan teljesítményt fog kérni, amit nem éri meg. Amit én néztem az RTX-et, és az a teljesítmény, amit kérnek hozzá, hát meg azok a videokártyák, hát azért éppenséggel nem hiszem, hogy megérni. És hát gondoltam, hogy megmutatom. Igaz, hogy én amikor mondtam volt ezt, én egy teljesen másképp volt az én elképzelésem, tehát hogy egy szoftverbe teljesen, mit tudom, más engine-nel újra csinálva komplett játék, és egy kicsit modernizálva. Ez ugyanaz a játék konkrétan, csak egy kicsi plusz effektet adnak hozzá, azt kész, beimplementálják az RTX-et, szoftveresen feljavítsák a textúrákat, az kész. Tehát, hogy így
Oké, ával is baromi sok munka van, tehát nehogy azt higgyétek, hogy azt mondom, hogy ó, hát ez egyszerű. Hát nem, rohadtul nem egyszerű, de akkor is. Én nem így képzeltem el, és na. Habár ötletnek nem rossz amúgy. A fólia az tetszik, mármint a fák, meg minden, hogy egy kicsit változik. Habár fura, hogy megemlíti külön, hogy a fák levelei mozognak. Ez mint a valamelyik videómban vitatkoztunk volna, pedig ha jól emlékszem, Havang templomban mintha mozogtak volna a levelek. Na mindegy, nem megyek vissza a témába, valaki már nagyon csúnyán összeveztem, és többször is leellenőriztem, hogy igazam van-e. Na mindegy. Tehát, hogy így láttátok, RTX, meg minden hozzá van adva, elég érdekes amúgy, és gondoltam, hogy az a szerver, ha kész lesz, én tuti felnézek rá, már csak a kíváncsiság kedvéért is. És akkor úgy eszembe jutott, hogy oké, felnézek rá, de nincs RTX kártyám, úgyhogy ezt jó eséllyel nem igazán fogom tudni használni. Utána eszembe jutott, hát a GTX kártyákon lehet aktiválni az RTX-et, csak így óra megszenvedteti a gépet. Hát most egy videó kedvéért, miért ne? Tehát hogy értitek, ezt az úgy kipróbálnám. Szóval meglássuk, hogy kész lesz-e a szerver, ha igen, akkor mindenképp bemutatom. Igaz, hogy nem magyar szerver, de érdekesség, ilyen kuriózum, hogy miket is lehetne csinálni. Amúgy poén, hogy egy különálló ember áll neki csinálni, és nem maga a GF, tehát hogy értitek. Lehetne legalább egy csúszka, hogy akinek van bikagépje, az menjen ultrába, akinek nem, az meg menjen ilyenbe, hogy van most a játék. Komplet újra dizájn, például nekem a Metin 2 Master ugrik be. Amikor teljesen újra dizájnolták az egész Metint, mert ugye gondokba ütköztek, és akkor mintha teljesen más játék lenne, úgy akarták eladni. Igen ám, de az se azt jelenti, hogy újra csinálsz egy remastered egy játéknak, nem újra csinálod a játékot, csak egy kicsit feljavítod konkrétan. Újra csinálsz, azt jelenti, hogy fogsz egy, mit tudom én, egy régi játékot, berakod egy új engine-be, és újra csinálod konkrétan minden négyzetcentiméterét. Ha már tetszett, amit láttam, csak megjegyeztem lábjegyzetbe. De milyen királyom, úgyhogy vannak ilyenek is. Tehát, hogy így 2021-ben valaki úgy van vele, hogy akkor én most újra csinálom a Metin 2-t. Tehát, hogy ahhoz, hogy kell craft, meg tudomány, meg minden. Na hát, van akinek erre is van ideje. Nekem erre tudni nem lenne. Ha lenne, hát, mondjuk a tudást az útközben is meg tudod szerezni, szóval addig csinálod, amíg összejön kategória, de ha lenne annyi szabadidőm, én szerintem csinálnék. Sokszor eszembe jutottam, hogy a privát szerver elkészítése, sőt, egyet össze is dobtam volt, ami működött is, nagyjából. De még sose jutottam odáig, hogy megcsináljuk. Van túl sok munka, amúgy. Szóval, minek, amikor itt van más privát szerver, amit tudok játszani, és ahol jól el vagyok. Miket kaptam, én meg se figyeltem, csak itt veszem fel, és megyek tovább. És akkor itt ott fáj, az urat, mit tudom én mi. Foci labda kapott. Hát nem siettem. Na mindegy. Úgyhogy igen, vannak itt érdekességek. Épp a minap néztem egy videót a neten. Most egy kiről és miről van szó, nem mondom el, mert már a nevét is elfelejtettem, de emlékszem, hogy arról volt szó, hogy szerverek copy-paste, tehát hogy az egyik szerveren az item shop meg az ilyesmi olyan volt, mint a másikon, és akkor hogy ez copy-paste, vagy egy nagy dráma lett belőle. És így néztem, hogy ez most olyan mi a meglepő, hogy vannak szerverek, amik copy-paste. Tehát konkrétan ezt láttam több száz, több ezerszer, és jelzem, ez 2021-ben. Ez nem szabadna meglepő legyen. Jut eszembe. Közben a Kovástól vettem egy csákány, sárkányt, úgyhogy ezt most szeretném is használni. Lol. Elfpengével ellátott csákány, na ilyent kilátott még, mely még nem. Csak én rohadtul ki fogom ezt a pengét kapcsolni, mert feleslegesen nekem ne pazar. Aha. Kikapcsolnám. Majd kikapcsolja magát. Szóval, láttam már nem egy ilyen ilyent. Egész 2012 óta, mert léteznek privát szerverek, ezt már láttuk. És vagy hát őszintén szóval én azon csodálkozom, hogy valaki még ezen csodálkozik, hogy vannak. Ugye ilyen nyári szerverek, hogy egy-kettő pikpak összedobják, egymástól veszegetnek fájlokat, vagy adogatnak át fájlokat, hogy egy-kettőre pénzhez jussanak. Hát, na. No. Ez egy olyan dolog, amilyet el kell viselni konkrétan, megtörténik.
Viszont vannak kivételek, vagy jobb szerverek, amik nem ráhúzósak, és őszintén szóval én sose voltam a síj ellen. Szóval én sose értettem, hogyha valaki kiakad azon, hogy mi az, hogy síjt költ valaki. Igen, van annak a szépsége, amikor kikínlódod magadnak is síj nélkül, felmész és plusz 99 max szint leszel, viszont a szerver pénzzel működik. Tehát az áramot kell fizetni, amiért van, a szervert kell bérelni, stb. Stb. Kiadások vannak rá, és senki sem fog csak úgy passzívba fenntartani szervert, mert csak hogy legyen. Tehát haszna kéne legyen, tehát én is, hogyha csinálnék egy szervert, minimum annyit elvárnék, hiába vagyok én Metin 2 fan, hogy legalább a havi villanyszámlát üsse, amiért működik az a szerver. Az nem egy simba PC-nek az áram igényletét teszi meg, hanem jóval többet szoroz be azzal, hogy 24 órát is megy, meg azt még karban is kell tartani, meg védeni a DDoS támadások, meg egyéb támadások ellen. Szóval van vele probléma, az nem úgy van, hogy lerakom a sarokba és működik magától. Semmi sem működik amúgy magától, mindennel foglalkozni kell. Éppen ezért mondom, hogyha mit tudom, vagyunk ezen a szerveren, és mindenki havonta költsön el 500 forintot, akkor is már egy szép összeg, és akkor a szerver tulajdonos is boldog, mi is boldogok vagyunk, és így van. Mindenki olyan. Láttam olyant, hogy a szerver elinte jól indult, szépen indult, és akkor túl ráment a pénzem, mert hát ugye gondolta, hogy miért ne, akkor szedjen ki mindent, amit tud a játékosokból. Ez se egy szép dolog szerintem. Mármint értem, hogy nyereséges kell legyen az üzlet, de na, értitek. Azért a fúvós és szerver, az se faj a dolog. Tehát, hogy én inkább képzelni kell egy ilyen donation rendszert, hogy mit tudom én. Valaki, mit tudom én, beszáll, hogy itt a havi 500 forint, hogy a szervet működtes, vagy 5 lájá, vagy mit tudom én mennyivel. Cserében nem izét kap 100% XP pluszba, hanem mit tudom én, kap egy jobb pofi smiley-t a neve mellé, vagy valami, és akkor fair play. És ez ilyen szabadon választható, aki akarja, akar, aki nem, nem. Jó, nyilván én csinálnám a szervet, hogy mit tudom én, nem haszonért, hanem azért, hogy szórakozásért. Mondjuk én csinálnám, ha arról van a szó. Nyilván, hogyha pénzlehetőséget keresnék benne, akkor megint másképp csinálnám, de hát, mint mondtam, minden szerver azért van végül is, hogy valami pénzt hozzon a konyhára, mert ezek nem olcsók, nem ingyenes dolgok, stb. Szóval értitek. Úgyhogy, ja, vannak itt fejlemények, ezt csak itt zárójelben elmondtam. Mert ugye mindig látom a YouTube-on ki van írva, hogy nulláról, max szintig, séj nélkül, minden, mint hogyha fejlene, mint hogyha azt mondanak, hogyha valaki séjzni már, akkor az az ördög küldött, tehát nem föltétlenül. Miatt itt van nekünk ilyen szerver, amit nekik nagyon szépen köszönök, hogy vesznek sét, és én tudok játszani, szóval így vagyok vele, hogy én nagyon szépen köszönöm a saját részemről, remélem, hogy továbbra is vesztek sét, hogy én tudjak játszani. Tudjátok, van az a vicc, hogy a másik hazamegy is, találja egy férfit az ágyukba, a feleségével külföldről haza, és ezt kérdezi, hogy te asszony, ki ez a férfi? Azt mondja, hogy emlékszel, amikor meg voltál szorulva, szorosnál volt pénzed külföldön? Igen, na ő küldte azt az 50 ezeret. Emlékszel utána, amikor bajba kerültél és kellett pénz? Igen, ő küldte azt a 30 ezeret. És emlékszel, amikor nem volt mit tenni egy pénzért, könyörögtél itthon? Igen, ő küldte volt a pénzt. Ó, akkor meg kellek takard be. Valahogy így van, hogy akkor takard be, nehogy megfázzon kategória. Na hát ez is olyan, hogy ha valaki sétkült, akkor azt is hagyjátok, hogy csinálja, mert az ő problémája is, nekünk tartsa fent a szervet. Mi kis ingyen élőknek. Úgyhogy jó szarom meséltem ezt a viccet, pedig nem szokásom. Jaj, tudom, hogy miért meséltem ezt arról, na mindegy, aki ismeri a viccet, az rájön. Akinek nem, az sajnálom. YouTube algoritmus szerint, hogyha elmondanám, akkor ennyire rasszista lennék. Értitek? Ezt kellett gyorsan átfogalmazom, csak nem jött össze. Na mindegy. Úgyhogy nem tudom, ti még ismertek ilyen szervereket, amiket így fel van upgrade-elve a grafika. Még igaz, hogy én nem kerestem rá specifikusan, szóval nem érdekelt úgy a dolog, csak véletlenül futottam bele ebbe a videóba, és úgy gondoltam, hogy ha már itt van, és látom, akkor meg is osztom, hát miért ne. Most megnyitott vagyok, hogy 20 óra 40 perc, és most álltam neki videózni nemrég. Azért, mert ma is egy laptopot meg kellett csináljuk, borzasztóan megszenvedtem vele, mert aki előttem csinálta meg a laptopot, állítólag, a franc tudja, mit csinált vele, de úgy össze-vissza állítgatott mindent rajta, hogy a BIOS konkrétan alapból újra kellett finom hangoljam, mert semmi sem volt jó rajta.
És a másik, amit valamit nem értek, de szerintem a HDD-nek nagyjából annyi a szerelésnél is fogom a tulajnak, hogy gyűjtsd össze a haver a pénzed, ez egy SSD-t minimum, mert ilyen 1-2 megabites sebességnél nem bírom tovább hajszolni, szóval annál tovább nem akar menni. Most képzeljétek el, másolási sebesség 1-2 megabyte, akkor azon mennyi időt tölti be a Windows 10-et, és stb. Stb. Szóval így katasztrófa az egész. De úgy vagyok vele, hogy már jeleztem volt a tulajnak egyszer, hogyha akarja, ebben bőven van még energia. Mert a Facebookozni, még játékokat elvinni, még ilyesmire, még a beépített videokártya elég jó, és a processzora csupán kéne még bele 4 giga RAM és egy SSD, és már is tip-top szuper netbookozó laptop maradna. Aztán meglássuk, hogy mit mond a tulaj. Mert ugye 2024-ben 21-ben 4 GB RAM már nem, elég, nem elégséges, én is most kéne vegyek 4-8-at ebbe a gépbe. Mondja most van 8, de csak egy stickben, és 2 kéne, hogy dual channelbe fusson, és hogy jól is fusson. Csak hát ugye az is elég drága mulatság, és úgy vagyok vele, hogy egyelőre még nem nincs akkora igény rá, de szerre meg lesz, mert én szeretném, hogyha benne lenne mind a 16 giga. Eredetileg 32 gigást akartam amúgy, hogy 32 giga belső memóriája legyen, de av volt a helyzet, hogy nem tudtam 100%-ra, hogy működik és oké. Ha valaki megnézi, hogy mennyi 16 gigás DDR4-esnek az ára, akkor rájön, hogy azért úgy mégse kockáztatunk akkorát. Nem volt, ahogy másképp megoldjam, úgyhogy maradtam a 8-nál. És akkor most még kap 8 16 giga laptopba bőven elég, tehát mondjátok a játékot, amelyik használ 16 gigánál többet manapság. Amúgy is a GTX 1050-nál van, szóval ja, nem fog az nekem olyan ultra keményen megenni RAM-ot. Csak már valahogy a kábelt kéne bele applikáljam valamelyik nap. Csak mindig úgy vagyok, hogy nem kapok annyi szabad időt, hogy megcsináljam, mert ugye az időigényes művelet. De szerre megcsináljuk azt is. Hú, úgyhogy ma igazából falat kellett volna kaparnom, de hát elment az idő a laptoppal, és most úgy vagyok vele, hogy egy rövid update-et azért ugye adok, mert hétvégén ugye holnap még melózom, hogy örvendek neki, vasárnap viszont nem, és nem maradjatok hétvégére egy videó nélkül se, így legalább minimum egy videót szeretnék feltölteni holnap, illetve egy ecigi bemutató videót is. Ugye már azt egyszer megcsináltam, csak nem töltöttem fel, mert akkor pont pár dolgot elfelejtettem megemlíteni, és akkor most úgy vagyok vele, hogy most pótolom. Nem fogom összevágogatni a videót, konkrétan újra mondom az egészet, mert ugye tisztas, ugye szép, és ugye jó. Jó. Úgyhogy most azt fogom csinálni legközelebb, hogy ha minden igaz, jövő hétre már egy puffost valahogy meg kéne intézzek magamnak, keresek egy kódot, amivel tudok ilyen kezdésnek, tudjátok, ott az a 100 XP plusz, meg stb. Már gondolkozok, hogy legalább 64-re fel kéne addig fussak, vagy lehet, hogy így is jó vagyok, meglássuk. El kell olvasnom a Wikipédián, hogy hogy vannak ezek a runok, hogy mi a szintkülönbség, mi az, amit lehet, és mi az, amit nem. Úgyhogy meglássuk. Meg aztán már lassacskán nagyon-nagyon vágyom arra, hogy egy jó streameljünk, úgyhogy ebben a kicsit telekomos marhasággal is kéne már valamit kezdjek. Hol fogok én neki hájt találni, és hogy fogom elhozni a jelet onnan? Evel vagyok én bajba. Na, van egy érzésem, hogy nem itt elő lesz neki jó jele, hanem hátul, és nem tudom, hogy fogom hátra vinni. Vagy ha hátra vinni, tudom, hogy fogom csak elhozni onnan a jelet. Meg van egy csomó routerem, mi lenne, ha az egyikkel megfognám ott a jelet, és beállítanám, hogy szépen kábelő nekem elég ugye a géphez. Vagy egy repeaterre oldja, meg csak az meg megint remélem, hogy nem ad egy ortas nagy lagot a rendszerbe, mert még így is mobilnet, meg a lag, meg a minden, az úgy megáldaná a rendszert rendesen. Na mindegy, kiderül aztán szélre. Természetesen. Csak tudnám, hogy hogy oldom meg. Nem baj, van ez a az applikáció, mert lehet mérni a 4G jelet, és akkor szépen körbefutok az udvarban, és imádkozom, hogy hát, hogyha a ház körül valahol, a verandán, vagy olyan helyen, ahol még azt mondom, hogy na, még esélyes, hogy kapok jó jelet, kapnék valahol egy olyan, hogy legalább 30 megabit feltöltés lenne, akkor ugye 3 megabites streamet, vagy legalább 25, ha 30 nem is csak 25 lenne, akkor már egy full HD streamet meg tudnám keresztelni. Ha nem, akkor csak egy 720p-st. Maximum.
mert ugye annál többet nem bír el egy megabit. Meglássuk, még nem szóljuk el. Na, eltűnt, eltűnt, igen. És el a másik is, na mindegy, keresünk 60-as netinkét, és üssük le. Most nem foglalkozok 45-ös és izével, amíg event van, legalább ezt az egy eventet, egy minimálisat használjam ki, már egy eventet sem használtam ki, ami eddig volt. És elég kínos, és problémás is egyúttal, mert ezekből az eventekből jó pénzt össze lehet szedni, meg csak így elfosom. Á, ez sincs időnk, az sincs időnk. Ú, annyira utálom ezt. Viszont szólva, egyszerűen mérgesítő, hogy nincs időm, és tényleg így van. De azért haladok, mert már tudok nagyjából hetente két, lehet, hogy megnézem, körülbelül két-három videót rakok fel, két-három videóra, és még egy-két óra plusz játszásra tudok időt szakítani, úgyhogy már jól állok. Úgyhogy, ja. És most a télen, most már kezdett lehűlni az idő, lesz még időm rá bőségesen, és akkor még ott vannak ugye tavasszal is lesz, ha várunk, tavasszal csemetézni akarok, mert hátul fásítani szeretnék. Beállok a kompót, meg a gem bizniszbe, gyerekek, csinálunk csemet, itt olyan élet lesz, hogy jaj, meg üvegházat, ilyen melegházat, szélát, ahogy erre mondják. Lesz még szélraépítős videónk is, melegházépítő videónk is, szépen hekezgessük össze a vasakat is, csinálunk valamit, meg fóliát, meg nyavaját. Fú, annyi dolog van itt, te, ezt el se hiszed. Én nincs egy olyan metin, amit én le akarok ütni. A bőség zavaró mindenből van, csak abból, ami nekem kell, abból nincs. Vajon Oakfieldben van, de szerintem Oakfieldben inkább farmolják. Ritka az, aki eljön sivatagba, nem tudom, én mind olyan helyeken szeretek járkálni, ahol a kutya se, tehát ugye map 2, sivatag, ráadásul map 2, ráadásul piros, szóval hogy értitek, hogy így, mindenki más megy map 1-re, megy Orkvöldbe, megy mit, én megyek sivatagba. Kurva nagy, kurva meleg, és kurva arra nem zavar senki. Látom, hogy itt voltam ezen a szerveren, még egy játékos nem láttam sivatagba. Mit is lenne? Hülye is lenne, hogy ekkora területet bejárjon. Jut eszembe. Ahhoz képest, hogy 2004-2005-ben álltak neki és csinálták meg ezt a játékot, a mappok írtó nagyok. Mármint, na, értitek. Oké, okay, most privát szerveren ez így gyorsan megy, hogy így körbefussam, de most aki játszott Metin 2-hun, ezt itt keresztül gyalogolni, ló nélkül ráadásul, és GF sebességen írtó lassú, tehát hogy A-ból A-jus B-be. De szerintem itt 10-15 percet minimum gyalogolsz, ha nem 20-at, egyszer ki kell próbáljam. Hogy mennyi időt lehetne eljutni innentől idáig, vagy innentől idáig, vagy innentől idáig, tehát hogy így, értitek. De ezt miért nem, hogy hívják, hogy sivatagvölgy? Vagy hegy van körbe. Annyi potenciálja van ebben a játékban, komolyan egy kicsit modernabb engine, meg lehetne, ez egybefüggővég lehetne tenni a mappot. Szerintem a mai engine-ek, mondjuk a mai játékmotorok lazán tudnának egy akkorát kezelni minden map egybe. Vagy legalább valami átfedés lenne. Az úgy érdekes lenne. Az én szemszögből legalábbis. Élnék egy olyant, megnézném, hogy hoznák össze a mapokat. Ti nem? Ajajaj. Nincsen foci. Ugye nem járt le az event. Az úgy érdekes lenne, hogy én így. Az event lejár, és én még itt ülök, és így keresem a vetit. Mélyre keresném. Tudtátok, amit létezik, mert én egy. Jó ideje kerestem, hogy hol lehetne azt kipróbálni. Na csak kíváncsiságból is. Nagyon, ha Metin 2, akkor kellett legyen Metin 1 is. És van, láttam a szerveren videókat. Igaz, hogy amit én láttam, legtöbb a kínai, azt meg rohadtul nem értem. Na, poén lenne, ha kapnék egy angol verziót. Ho-ho-ho, álljon meg a menet. Már Metin utána is van. Folyamatban. Az lesz most. Szóval... Hogy az úgy... Mennyivel különbözik a... Nem jó ez. De jó lesz, mert pont arra lejár. Jó. Mármint, hogy mi az elképzelés ott? Mert mondtam, a legtöbb kínai
amit én láttam, legalábbis az abban lófrancot se értek. Ha legalább angol lenne, akkor érteném. Mi van a külön lélekkövény? Van már két darabom. Az is valami, az meg már nem semmi. Sztoria vajon mennyibe különbözhet a jelenlegi metintől, meg stb. Az érdekes lenne. Azt csinálták meg, ha, azt körülbelül ott metin egy, amit én láttam videókat, olyan, mint a én is Doom, nem tudom, Diablo 2. Legalábbis arra hajoz nekem, egyes vagy kettes Diablóra. És azért úgy érdekes lenne, hogy a kasztrendszer, stb. Skillek, minden, hogy volt az úgy megoldva. Mi volt az elképzelés. Biztos, hogy vannak hasonlóságok, tehát na. Milyen kár, hogy nem lett metin 3. Most ha volt valami, emlékszem, még én is próbáltam egyet, de az valami hihetetlenül vacak volt, meg bagos, meg nyavaj, úgyhogy... Megássuk, mit hoz az idő. Foci labda, mit is adsz? Elég sok mindent. Ork. Ez mondjuk érdekelne, ha dobna, de nem fogja. Meg hol meg szépen? Jaját! Meg én egy idióta vagyok, mert van tolvajkesztyűm, és nem használom. Eventkor. Na mindegy. Bakker, ha így lenne elszórva az ametin is. Na, hé! Azt a mindenit! Van kék. Lol. Hello. És elfem a sállóról. Töki. Használj egyet, barátom, nagyobb betűt. És gyorsabban lóról. Harcos nem mindig akkel. Kell. Komolyan kívülföldről. Felek privát szerben, amikor van ingyen ló. Úgyhogy nem nagyon van értelme az FMS-nek, a harcosnak privát szerven legalábbis. Ha csak nem akarsz PvP-zni, akkor nyilván van, de nézőpont kérdése. De jó lenne, ha még lenne olyan metin. Még egy metin nem fog elpazarolni egy tolvajkesztyűt, annyit nem ér a dolog, de... Hirtelen nagy ez a mappa. Az a helyzet, hogy gondolkozok, hogy ne nézzem meg map 2 milyen metinek vannak, mert az lehet még gyorsabban is lemenne. Hoppá, cigim szinte leesett. És szerintem könnyebben is adna. Talán. Megnézzük, hogy milyent kapunk. És ha nem, akkor megyünk Orkvölgybe. Hát ezek a féltékeny metinek. Na féltékenykedjetek jól nyugodtan egymásra. Aha, csak nem tudom, a kettő van egyáltalán. Hát még kéne legyen, mert ezek az eventek nem szoktak specifikusak lenni, mit tudom én. Map 1, map 2 kizárva, csak hát ugye ezt meg is kell keresni. Hát jó lesz. Milyen érdekes, hogy a... Te mit csinálsz itt egy magadba? A kék és a piros map 1-et és map 2-t felbetéve ismerem, de a sárkát alig ha. Na csak azért is állt meg a sárkába, ha megtehetem. Sárka birodalom map 2, bokjunk. Na ne. Nem tudom, a sárga birodalmat mindig egy kicsit olyan logikátlanabbnak találtam. Nem tudom, hogy miért. Ez legalább a porthoz közel van. Még nem ez az a port, hanem valahol itt vannak, kiama nem, házaló nem. Byron, igen. Na nézzünk szét itt map 2-n. Olyan rég jártam a kék map 2-n, hogy az valami fenomenális.
kár, hogy ezek az épületek csak tisztító elemek. El tudnék viselni egy történetet mindegyik épülettel kapcsolatban. Vagy csak én vagyok ilyen történetorientált. Kíváncsi vagyok azért, hogy a játékos közösségből hányan tudja a Kometin 2 teljes történetét, így a küldetéseken keresztül, amit ugye elmesél. Azért is szerettem mindig csinálni, szerettem elolvasgatni, amit akar, főleg amikor úgy játszottam, hogy nem videózok. Na, itt például azt sem tudna megmondani, hogy hol van a brutális kapitány. Hát itt nincs. Fedezzük fel, és sárga map 2-t. Na jó van, ennyi év után ideje. Na, mondjuk nem az a sárkák a hibás a kezét. Én nem játszottam nagyon a sárkáknál, szóval ezért nem tudom. De ez mondjuk tetszik. Fine. Itt egyáltalán hol van a temető? Az konkrétan egy rönk. Igen. Ó, újdonság. Szeretem az ilyen romokat. Régen is mindig a map kettőn a pirosaknál a romok körül ültem, de csak azért, mert tetszett a látvány. Nem tudom, ti hogy vagytok vele, de nekem ezek a romok, amik itt vannak. Ja, megtaláltuk a brutális, nem brutális ilyes. Az ilyen romok, van az a játék, amik számítógépen ősrégi 90-es évekből való, a Herkules játék. Ilyen 2D-s oldalnézet, úgy lehet mondani, izometrikusság. Simba 2D-s játék, ott a Herkulessel kellett annó menni, és ezeket a, ugye, az ilyen oszlopokat, minden szétütni, stb. Nekem nagyon-nagyon azt adja be feelingre az ilyen hely, szóval kicsit olyan nosztalgikus. Egy gyerekkori emlékek ugranak be, akárhányszor meglátom, tehát hogy magamban elmosolyodok, hogy na, igen. Emlékszem, annak idején nagyon sokat öltem abba a játékba. Meg sok másba is, úgyhogy sok más volt a játékba. Szerintem akik sárgák most nagyon röhögnek, hogy ez a fasz, nem tudja, hogy hol van. Adjatok egy GPS-t! Na, megtaláltuk a brutális specialistát legalább. Azért igen, leülünk. Bocs, Metin. Most az egyszer nem akartalak bántani, semmi értelme nem lenne. De jó Isten, hogy én hogy el tudnék veszni. Csinálj egy olyan küldetés, hogy ölj meg, most volt ilyen küldetés az egyik alatt, ölj meg öt brutális kapitánt, itt a fél órát, egy órát elcsesznék, amíg megtalálnám. Jó, mondjuk nem olyan óriási nagy a map, de azért értitek, hogy nem menne egyből. Már gondolom valahol itt van, mert ott vannak az íjászok is, úgyhogy általában ott szokott lenni, ahol vannak a vadíjászok. Úgyhogy, ja, gondolom. Szerintem a kettő nincs. Az a Fajron jó terület. Valami érdekes hányam, ha megnézem. Olyan rég jártam annál a portnál, hogy muszáj megnézem. Na ki a ma házaló. Ezt gondolom, itt mész a... Hogy hívják be? Lap 3-ra. Hogy mondjam, az állatokhoz. De ott lehet menni? Át lehet bizony. Ah,
de tetszenek ezek. Ki tudja, lehet ilyen leomlott oszlop mániás vagyok. Építek az udvarra és egy leomló oszlopot. Kifaragok egyet. Ja, itt mész mappéde. De mappédjuk is érdekes amúgy a sarkáknak. Kíváncsi vagyok, ott egyáltalán van-e. Szóval nem egy tengerport. Figyeltétek? Kár, hogy nem lehet kihajózni. Aktiválni komolyan egy csitet, sásétálni ide a végére, lássuk mi van. Valamint, hogy a tengert hogy zártak rám? Ezt oké, hogy itt vannak a nagy hegyek. Oké, ezt így értem. Pofástjuk, hogy lezárja a mappot végül is. Ott vannak a hegyek, azt kész. Te vőkbe vagy. De ott hogy? Szerintem itt a sarkánál meg... Hát, mondjuk nem tudsz eljutni a sarkához. Pek. Pakkér, ha mi világunkban ennyi farkas lenne, mi már rég nem élünk. Van egy olyan sandegyanom. És lemegyek a tengerpartra. Pofás. És végül magoljuk a tengerpartot. Na jó, mondjuk itt most nem csinálok semmit, csak magamat szórakoztatom. Saját kíváncsiságomat. Ugye rég voltam itt ezen a mappon, és akkor ugye az ember szereti végignézni, ha miért ne. Aj, na jó. Ez mondjuk tetszik. Fine. Ez is fájtítom, milyen fine néz ki ez a hely. Jó, tudom, hogy hány éves a játék és milyen grafikája van, de attól még tetszhet. És ez egy nem pofás. Nem mondhassam, hogy ilyen rossz mapja van. Na, mint ezt akkor, amikor nézett a 2004-5-6 körül, tudja, hogy sok embernek leesett az álla, én szerintem. Na igen, ez valami. Mondjuk most meg fejt a szemmel nézünk rá, hogy bakkeret elom jobbat, de... Na. Oké, elég a nosztalgia faktorból, valamit csináljunk is. Nézzük meg. Ó, nem sivatag, következő bezárás. Ork vagy egy közepe. Ha itt nem lesz, sávú se lett. Csak én szerintem itt erősen farmolhassák. Még CH3-on vagyok, nem CH1-en szóval. Még attól még farmolhassák. Jó, génzeng gyűjtő. Emlékszem, van egy küldetés, ami map 2-ről, ha jól emlékszem, át kell gyere ide, hogy elvegyél valami medált ettől a ginzeggyűjtőtől, és csak borzasztó pici vagy. Na jó, véletlenül ebbe beleütöttem. Nem volt szándékos, csak lekváros. És annyit még előttem miatta, már annyit kell gyalog volt. Legalább egy főorkot adja a pakkér. Jó, megértem én, hogy nincsen faci metin, de egy fejók se legyen. Lejárós gyűrű érdekel, nekem lejárhatatlan kell. Ja, amiből lehet, be fogok szerezni ott, ami nem jár le. Mert nekem nem jár, nem valóan lejáratos dolog, mert úgyse fogom kivenni maximum a hasznát. Szóval... Most vagy én vagyok hülye, vagy ez nem spannol, vagy folyamatosan farmolják, de hogy egyszer se kapjak egy főorkot, az már az egy kinyizás. Tessék adni egy főorkot nekem, milyen dolog ez? Szegény kigyógyja az egyedül. Ez a szotérikusok között. A végén, sehol ne legyen semmi. Az a baj, lassacskán futok ki az időben, aki kilálljuk a másik videónak is, mondom, az se lesz készen, és azt is szeretném elkészíteni már mióta. Mondjuk az is egy gyors webbutába bemutatott videó lesz, mert nincs rá időm. Haj, az idő. Mármint, na, este 9 óra van, még azt is megcsinálom, hogy fél óra elmegy, még ezt is fel kell másoljam stickre. Vagy tel óra,
szabad dolog van, addig a gép összefabrikálja a hangot, a videót, sem mindegy. Jó lesz. Húha. Hát itt úgy látszik, hogy nem járunk sikerrel, az eventből csak ennyit tudtunk kihozni. Ami 15 darab pénztárca, az oké, okay, nem 19. Ezt is adta. És még ott adott valamiket, emlékszem. Viszont mennyi magkettől zsálóvacsuk a lélekkövet, jó van, egy kicsit az én hibám, elcsesztem az időt, ahogy megnéztem a sárgákat, de kíváncsi voltam, elnézést. Az én memóriám is kopik, de jó volt nosztalgiázni egyet. Nem azt mondom, sose jártam sárgáknál, csak nagyon ritkán. Egy értsétek. $15 millió. Hát... Ja, és megkaptam egy ilyent is. Ó, hát szeressük. Ingyen MP. Ingyen MP. Focilabdakár. Nem lehet kinyitani. Azt mondja, hogy... Nekem hol vannak a... Ja, hogy itt vannak. Keresem az ördögűzőt a kercset. Velem egy kettes kell? Húzzam. Ja, félelem. Mértezést. Sikertelen, na jó. Alig tudok kijutni két lélekkövet, abból egyet már is elcsesz. És ezt is. Na jó. Farmolhatjuk tovább. Egyszer majd meg lesz. Kétis. P. Egyet tudom én. De ha már itt vagyok. Nem switchbot, na. Add meg CH-re. Nem érdekel, hogy tárhált, én csak vásárolni akarok. Vannak játékosok, Bob 2? Hú, bakker! Az igen. Ezt tudom, már veszem. Kárdod nincsen párba, ez most kihívnám bajba, valamelyiket igazolni. Szeretném tudni, hogy elkelnék a számot, hogy annak csak néznék. Annak csak utána néznék. Miért ekkor? Minden van, minden szép és jó. Nem plusz 9-es a méregkardja? Nem. Viszont fájna az öltönyöd. Néztem, hogy vannak ilyen öltönyök. Egy öltönyt mindenképp akarok majd venni magamnak. Mert vannak nem lejáratos féltek. Nem, nekem valami izé kéne. Váltok szerintem nincsen külön izé. Hogy hívják? Na, jaj, azt a rohadt mindenit, bót! Opcsere. Már bót, kiló van. Atya úristen. Na hát ez okés. Még GF-en sincs ennyi bót, basszus. Nem látom mindjárt a nevek. Rossz, nézzetek a mapot, Jézusom. A múltkor, mint a kevesebb lett volna. 299 millió. Az oké. Okay. De mi nem ezért jöttünk. Lélekkövet vadászunk, mert lusta vagyok kifarmolni. Főnek ellenérni, főnek ellenérni, főnek ellenérni. Ja, várj, ezek 80-asok. Van itt minden. Királypánt. Plusz kettes nincs. Nem veszem egy ilyen annyit. Na, látszik, hogy itt ezt érdemes formolgatni. Ork busz. Hát lehet, hogy busz, de... Na. Na, ugye, miért akkor? Pff, 1 milliárd. Jó, oké. Ott nem. Nem. Ott csere. 160 kk egy k. Oké. Csendtábornok lovak. Szörnyek ellen 25 magikus közelharcú támadás. 10. 119,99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 9
120 milliárd. Ez 4 milliárd. A praja falva. Hallom, ennyi pénzt beláltam. Bocsánat, de már sok. Hoppá. 80 millió 10 darab. Ide vele. Ide vele. Meg van egyre? Ide vele. Szavaztok, el is léptem. Ennyi kellett nekem. Piros map 2. Na miért nem látnék el? Nem csaltam, nem loptam. Kérem ide. Adj, na, megegye. A gyalogba. Hova tűnt mindenki? Bakker, 2 perc eljövök ide. 2 perc tűnök el és eltűnik mindenki. Már kezdtem meg a rendelni map 2-t is használja rajtam kívül valaki. Na mindegy. Hát csak véletlenül keveredtek ide. 30 darab lélekkő. Akkor ezt már megcsináljuk plusz P-re. Plusz 9-re, persze. Állok, igen, az vagyok. Mert kegyetlen. Ó, én olyan kegyetlen vagyok. Kiírtam a lélekköveket. Felvarázsolt vértezés. Uff. Vagy csak meg kicsit kell P-re, na. Alattam most sajnos sikertelen volt. Buta a karakterem, na nézd el neki. Kegyetlen. Kegyetlenül buta. Mondjuk még a GF-es karakternek a nyomába se ér, úgyhogy nem panaszkodunk. Elvértezés. Megint kegyetlen, sikertelen. Sajnos sikertelen. Tudjuk. Ez hamar megoldotta. Tíz lélekből egyet mentünk fel, ne szórakozz velem, dobjad már be. Na végre. P. P mint paszt meg. Paszt meg. De agresszív. Mehet. Skillezünk. Ez G... Megkapom G3. Jó. Haladunk. Na lássuk. Lesz G5 legalább. Jó, kezdünk sikertelen. Sikertelen. Na. Rossz helyre kattintottam. Ó, G4. Na ez már jó dolog. Mindjárt elfogy az 1000. Zenbab már csak 464 van belőle, de majd ő is fog jönni. Mint mindig. Tanulás sikertelen, hát úgy volt sikertelen, sikeres kell legyen. Kijött. Na, akkor aztán hagyjak az aurának is, de most már fő karakter a fontos. Na, a G7 egyből. Húha, tud valamit a karakterem. Nem egy elveszett gyerek. Néha, mikor gyakorja. Na, hogy... 5 milliárd darab, sem másik 8 év adta. Nem, ez rossz. Nem vettem, szerintem jó rossz arra. Na, még 2. Ha mind a 2 sikeres lenne, meg lenne a P. De ezt tudjuk, hogy nem lesz ilyen. Már a P 20-ot, de a G10 még 20-ot. Ó, no, hát az egy 9, meg a másik megelőtt P, nem panaszkodok, egész jól jártunk. Hát most, na, úgyhogy lassacskán meg van a 3 pénz ki, nem mondhassátok, hogy nem hallottunk semmit. Brutális kapitány láda, lássuk valami jót dobe. Finomkán, fekete ló. Lejáratos, ugye? Igen. De soha ne tegyél a fekete lóra. Hova is rakja ezt? Ide. Ennyi lejjebb. Hát... annyival nem erősebb, mint az eredeti. Ez max TP 800, max TP 500, 10, 5... Na, mondjuk azt, hogy jó. És ez...
6 nap, 23 óra. Oké. Jó, van egy fekete lovunk. Vegyük le a brutális kapitányt, még legalább egy ládáért. És 66-tuk az 50. percbe. Az úgy oké. Lehet, hogy ma már ennyi elég is, mert hosszú volt a videó, egy óra majdnem. Hétvégére csamcsogni nektek. Na akkor összegezzük, mit csináltunk. Csináltunk egy space killt, csináltunk egy G9 killt. Mit csináltunk? Meglátogattuk a sárkákat, mert olyan rég láttuk őket. Ami szerintem tök időhúzás volt, na de mindegy, én kíváncsi voltam. Beszélgettünk az új román szerverről, ami egy kicsit meg lesz tolva a grafika. Na, mit csináltunk? Kerestünk metint és nem kaptunk. Sokat. Az émetint, hogy hívják. Facilabdát. Úgyhogy, ja. Haladtunk ilyen rendet. Van 6 oké kártya szedtem. Írjátok le kommentben, szeretnétek, hogy egyet oké kártyázzunk? Előre felvémom, hogy állát, hogy hülye vagyok hozzá. Úgyhogy csak csinál vele. Van csin. Nagyon erőltetted meg magad. Majd összegyalogolok a városba. Elköszönjük. Szóval van-e harci pacink? Végig nézem, milyen kosztümök vannak. Nagyon büszke rá az uramat. Olyan sivatagi kosztümöt, ha megtalálhatnék. Oly, de jó lenne. Írtátok, hogy írjak a devnek, hogy videózok, és akkor kapok valamit a nevem mellé, hogy látszik, hogy videózok. Most nem tudom, hogy őszintén szóval én ezt most akarom-e, hogy mindenki tudja, hogy én videót csinálok, vagy nem. Szóval, ja. Én még túl itt Tamással is kell beszéljek, hogy hogy is vannak, mert amiket nagyon el szeretne szegény magyarázni. Csak szegény előkétig úgy állok, hogy amikor volna időm vele beszélgetni, akkor meg inkább játszok, hogy haladjak, és videót készítek. Ó. Hogy haladsz? Valamire szüksége van, jó van-e? Figyelj, azt sem tudom a nevéje. Figyelj. Azt jó, hogy úgyhogy jól jön. Nem is mit. Valamit esetleg. Nézem, hogy valamit tudok adni neki. Nem igazán van. Ez az egyben fátált svickójuk, tessék, örvendj neki. Meg még van-e valami. Olyasmi, amit nekem most per pillanat nem kell. Hát, nem igazán. Valami lélekis talán is van. Még ez nekem is kell majd. Jó kérdés. Ezt meg fel akarom majd még pluszba húzni. Ha, vagy haver, de ennyi van. Ó, figyelj, odaadom ezt is neked, nekem még van egy kicsi karakterem. Jó szórakozást. Ha eladó ahhoz. Nulla. Kötője. Ma, mint kezdésnek, most értitek, tudja kihúzni a ribet plusz 9-re. Figyelj, nekem még úgy is jön. Tessék, agyló. Ez is jól van, vérsznél. Majd látom, de a fér. Most már várom, míg elfogadod. Meg egy kardaurát. Meg egy harci mámort. Lol.
Akkor kidobom. Akkor kidobom. Felveszed. Sütj. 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 Inkább add el, barátom. Nekem megvan minden. Felveszlek, barátnak legyél meg. Na jó. Na jó, akkor vagy bajba. Sajnos. Mit is akartam kérdezni tőle? Nem is tudom. Na mindegy. Jó, jó, hogy ez a karakter nem ám, hogy bevult, és nem az, hogy Crane vagy Aethelion, mert inkognitó barátok, nem kell mindenki tudja, hogy itt vagyok. Hát... És ez így is van, feltápoltak. Kire raktárat. És itt a kódom hozzá. Na, ez jó. Na jó van. Én szerintem itt lassacskán abba hagyom a videót, mert neki kell fogjak a másiknak. Köszönöm a figyelmet, találkozunk a következő videóba. Addig is, sziasztok!